4 szakképzési centrummal, a Szolnoki mellett a Siófoki, a Gyulai, illetve a Nyíregyházi szakképzési centrummal. Ez egy nagyon fontos pilot program. Ugye a dobbantó program az egy 15 éves kortól indul. Viszont nagyon sokszor már az általános iskolában megmutatkoznak annak a jelei, hogy egy-egy nehezebb sorsú gyermek, egy-egy nehezebb sorsú családból jövő gyermeknél elmúlik a motiváció, nem úgy tanul, kimarad, nem tud úgy fejlődni, mint a többiek, és ezért az általános iskolákkal együttműködve ezek a szakképzési centrumok, illetve az itteni iskolák összefogtak, és egy olyan programot indítunk, amikor az általános iskola 7.-8. osztályában tanuló, ilyen nehezebb sorsú motivációját vesztett fiatalokkal, gyermekekkel kezdenek el célzottan foglalkozni. Megmutatják nekik a szakmákban rejlő lehetőséget, megmutatják nekik, milyen munkakörülmények vannak, milyen lehetőségeik vannak egy munkahelyen, segítenek nekik a kompetenciafejlesztésben, utat mutatnak nekik a pályaorientációban. Abban bízunk, hogy így át tudjuk lendíteni a kiskamaszokat abból a helyzetből, amibe kerültek, és tudunk nekik perspektívát mutatni, jövőképet mutatni a szakképzésen keresztül.